Hagyj itt, hogy a Negro szépen kamerázza. Miért? Hogy tök jó vagy. Téged kicsit le jó? Ez nem Menj be, Negro. Mutasd meg. Önkontrollja. Mi? Nem. Kamerázó. Kézmosóban, itt nem ivóvíz. Ja, mert gondolom, itt egy tartályban nem is töltenek. De neked jó lett volna bala. Mindegy, azután a harcpapika után csak ennyi bajod lesz. Csoda. Nem volt annak baja, hidd már el. Mióta volt ez meg? Hát, mikor főztek? Mikor tetőt csináltuk, de le volt fagyasztva. Le volt fagyasztva, és van napokban olvastuk. Mennyi idő múlva kerül be a fagyasztóba? Az nem, ez jó, ez tök jó. Sikerült időbe. Ezt akkor csináltuk, amikor gazóval a tetőt ütöttük be. Amikor én is ott voltam? Valami elég, valami helyzetet, igen. Na, Janka, gyere még egyszer. De volt, hát az utoljára látunk. Akkor még egy utolsó fotót majd csinálok még rólatok, hogy innen amikor itt elbukunk egy ilyen tudod. Tényleg egy ilyen hátizsák csinálj már, hogy az utolsó. De úgy álltunk, nem? Hát, hogy így... Na jó, de akkor még csak ilyen nagyon beállózva most, mert itt menjetek el ott a sűrűsben. Ezeket vagy küldák, vagy tedd fel egyből, vagy... Költöz a csoportba, akkor ugye rá kell tegyem az ellenvideót. Az ellenvideót. Jó, majd megnézem, ha van térerő, akkor felteszem a csoportba. Aha. Na, az lenne a legjobb. Mert mi ez a csoport? Én mondjuk követem, vagy nem tudom, mit csinálok. Színre szín. Szín? Színre szín. Színre szín. Jól van. Szárra szár. Igen, az egyébként kitaláljuk a szólítok, hogy legyen az ajtóra. Kéne vissza, és hogy jó, ha ott marad, mert tudod. Gyere, Negro, gyere! Jaj, ezt a pózsot... Nem kell pózni, állj meg hátra. Megvajon? Minden tökéletes állítható, színe is tetszik, ezért végig gondoltad, jó, hát meg bombákat használnak.
jutott előre. De földig, próbálj úgy jutott, hogy a zsebbe lesz. Azért ez hány? Ez lesz a Én azért nem vettem ilyet, mert én tudom, hogy addig faszomban van, mert jó, igen. de most figyelj, ez egy tovább. Na, nekem is ez egy egész De mondjuk érted, hogyha beérünk a portára, pont akkor, amikor van a végén. Azért azt kérdezik egy kicsit. Itt akarunk venni, mert meg kurtokat kifelé kéne rakni a hátizsákból, nem akarunk vegyünk. Nekünk is kellett volna csinálni, tudod, valami